Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, köszöntelek benneteket itt a YouTube csatornámon, és mint láthatjátok, egy újabb hifi komponens van itt előttünk. Mondjuk, hogy mennyire hifi a valóságban, az már egy másik tészta, mondjuk úgy, hogy a gyár annak mondta, és jó pár online tesztmagazin annak idején sem húzta le, ellentétben a készüléknek a többi hozzágyártott darabjával, de tulajdonképpen mi is van itt most a képen, a képernyőtökön, vagy a telefonotokon, próbálom mutatni, kicsit így beforgatom hozzá a képet. Ez nem más, mint a Magyarországon nem forgalmazott, annó idején boltokban nem lehetett kapni, ez az RFT SM3000-es készülék, meg is mutatom nektek itt az előlapját, ott írja SM3000, az M betű pedig a mixer szóra utal itt. Tehát ez nem más, mint tulajdonképpen egy keverővel egybeépített equalizer, egy kivezérlés jelzővel. Bal oldalon található maga tulajdonképpen a keverő része, itt pedig az EQ potik, mutatom is nektek. Tehát igen, fordítva van, ez a baloldali panel, mikrofon, bemenet, tuner, Isten tudja micsoda, ez is egy bemenet, még annyira nem mélyedtem bele, és itt láthatóak úgymond az EQ potik, 63 Hz, 250 Hz, 1 kHz, 4 és 10 kHz. És hogy ez miért van ennyire szanaszét darabokban, hogy még a LED sor tartója is leesett, nagyon egyszerű, a válasz csupán annyi, Magyar Posta. Két szó, semmi más. Egy internetes aukciós oldalon vásároltam ezt a mixert, nevezzük mixernek, mert hát a gyár is ennek nevezte. Olyan filléres áron adta az eladó, hogy még így hónap közepén sem tudtam mellette szó nélkül elmenni, és még postával együtt is piszok olcsó volt, és hogyha megnézitek, próbálom egy kicsit közelebbről mutatni, nézzétek meg ezt a panelt. Nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű állapotban van, sehol egy forrasztás, sehol egy turkálás, nincsen szétgányolva, és hogyha belenézünk magába a készülékbe is, teljesen érintetlen, minden eredeti, gyönyörű szép tiszta, nem poros, nem koszos, nem mocskos, fantasztikus állapotban van ez is. A potik is nagyon szép állapotban vannak, próbálom őket közelebbről megmutatni. Jó, hát a potik ott elől egy picit poros, ahogy beszállt, de egyébként érdemes megnézni. Maga az előlap is, tehát nincsen összefogdosva, nem kopott, nem karcos, nem cigifüstös. Igen, sajnos ez egy szívfájdalmam, hogy Magyarországon a legtöbb cucc, amit használtan lehet venni, az vagy szanaszét van verve, vagy bűzlik a dohányszaktól. Kíméljetek már meg attól, hogy ilyen vackot sóztok rá az emberekre, vagy ha legalább bűzben éltek, akkor írjátok már oda, hogy dohányos lakásból származik. Nem akarok én ezzel senkit megbántani, de van, akit zavar, engem speciál, igen. No, visszatérve a készülék hátlaphoz, a hátlap is gyönyörű állapotban van, német nyelvű feliratokkal, tehát egyértelműen látszik, hogy nem a magyar piacra készült, és annó idején a Hifi magazin, ha jól emlékszem, 1986-os számában magát ezt a kis S3000-es tornyot le is tesztelték, tunert, erősítőt, lemezjátszót, és ugye magát a Magnó decket, de ez a mixer egység, ez kimaradt, azért mert nálunk nem forgalmazták. No, úgyhogy ha a posta által kicsit durva bánásmódot elszenvedett készüléket itt előttem megjavítom, akkor be is fogom kapcsolni, megnézem, hogy működik, nem működik, polcdísz lesz belőle, avagy valós használati tárgy. Úgyhogy RFT SM3000-ről így hirtelenjében ennyit. Első nekifutásra azt mondom, hogy nagyon jó vétel volt, gyönyörű állapotban van. Azt is megmerem kockáztatni, hogy talán egy dobozban vészelte át az elmúlt éveket, és nem volt használva. Fantasztikusan néz ki. Össze fogom szerelni majd, és megmutatom teljes pompájában ezt a kis ritkasságot, ezt a kis unikumot, ékszerdobozt ki, hogy hívja. No, erről akkor ennyit. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Nézzétek meg a többit is, ha tetszett, akkor pedig iratkozzatok fel a csatornára. Mindenkinek szép napot és jó hétvégét, mert hogy péntek van. Halihó!